Sziasztok! Elmesélek egy gyors sztorit az utolsó napról. Beesnek egy zsírúj autóval, kaptak egy defektet, SOS-be csináljuk meg, oldalfalszakadás, stb. Mondtuk, hogy ugye gumit kell rá venni, egyedi gumi, nehéz beszerezni, drága. Mondunk egy árat, hogy egy nap alatt be tudjuk szerezni, de nem olcsó ugye az egynapos beszerzés miatt sem. Ugye azt, hogy kitalálja, hogy ő jóval olcsóbban tud, csak várjunk 3-4 napot, és majd ő leszállítatja a gumit, addig az autó hagy legyen nálunk, nézzük át a többi kereket, vizsgáljuk be. Csak mondtuk, hogy nekünk az utolsó nap nem tudunk vele foglalkozni, de ő kérte, hogy segítsünk már. Az autó ott áll 3 napig kb. Mire ugye a gumi megérkezik, átvizsgáltuk a kerekeket, az autót ugye tároljuk, ugye egy nagy értékű autóról beszélünk, egy teljesen új autóról, leasinges autóról, és ugye ott pihen nálunk az autó, minden este beállni a műhelybe, kamera alatt, stb. És mondunk neki egy árat, ugye teljesen ugye zár vagyunk, felújítás alatt ugye hogy ezzel foglalkoztunk, teljes átvizsgálásra, gumiszerelésre, tárolásra, mindenre együtt, hogy elképesen, ugye ahogy nem is dolgoztunk volna, de segítettünk. Kérnénk 30 000 forintot, ugye számlával együtt, amire kiakadnak, hogy hát ők se szegények, mert 10 autója van a barátjának, plusz ugye ő se szegény, és a 30 000 forint az horror, ő azt hitte, hogy 5 000 forint lesz a történet, mire mi mondtuk, hogy alapból nem 5 000 lenne a gumicserese, de itt az átvizsgálás, autómegőrzés, tárolás, stb. Hozzámegy, meg az, hogy egyáltalán nem is dolgoznánk, és így 30 000 forintot szeretnénk kérni, amire ugye számlát írtunk volna, amint teljesen kiakadtak, hogy ez iszonyú nagy összeg, stb. Erre mondtam, hogy úgyis karácsony van, ugye nekik, hogyha 10 autójuk van, meg ugye van pénzük, ezt kihangsúlyozták, és mégis sok, nekem nem lesz sok, aki ilyen lappal dolgozik, bent vagyok este 10-11 óráig is, és így ajándékban karácsonyra megkapták ugye a tárolást, a gumiszerelést, és ők szerezték be a gumit is, és így nagyon boldogan ugye mondták, hogy ők utalnak 5-10-15 000 forintot is, amire azt mondtam, hogy nevetséges, inkább nem kérjük, erről nem is írtam volna számlát, mert nem is foglalkozunk ünnepek alatt vele. Úgyhogy mondtam, hogy vigye el, és ez karácsonyi ajándék lesz. Erre, akivel megérkezett taxis, kihangsúlyozta, hogy 5 000 forintból meg lehetett volna oldani, mert ő 5 000-ből a Tesco-ba is jó be tud vásárolni, hát azért megkérném, hogy nekem is vásároljon be 5 000-ért. És igazából ajándékba, karácsonyi ajándékra a 10 autós ügyfélnek odaadtuk, ugye, hogy ne kelljen fizetnie, mert neki jobban kell ugye a pénz, úgyhogy máskor is ugye várjuk az ilyen kedves ügyfeleket. Sziasztok!